Üdvözlök mindenkit! Ma nem más, mint egy Asus Rampage 5 Extreme alaplapot fogok unboxingolni. Végre megérkezett az X99-es rendszernek a következő darabja, ami ezúttal egy alaplap lett. Elég szép nagy dobozban érkezett hozzánk, és akkor nézzük is, hogy mi van a doboz elején. Hát a Republic of Gamers, ugye az kell oda, a ROG logó, az nem hiányozhat. Dombornyomott felirat. Hogy itt van az OC panel, amit be lehet építeni a gépház elejébe, és akkor itt lehet, mit tudom, manuálisan adni neki a tuningot, meg mit tudom én, ilyeneket lehet beállítgatni, és ezt lehet használni a mérőműszerként is, tehát hogy mit tudom én, feszültségek pontosabb megmérésére. Meg ilyenekre, na, akkor itt vannak, hogy milyen processzorokat támogat, SLI Ready, Crossfire, Windows 8.1, 8.1, amikor már jön a Windows 10, hát ez hihetetlen. Na, nézzük a többi részét is. Hát itt az oldalon semmi extra, tetején szintén. Itt sem. Na, viszont a hátoldalán találtunk érdekes képeket, ez így néz ki messzebbről. Na, itt látunk az OC panelről egy komplett képet. Akkor van az OC socket, tehát hogy itt több pinnel van elkészítve a foglalat. Akkor itt van egy valami új SATA Express, tehát ez nagyon érdekes dolog lesz, majd elmondom, hogy mi a lényege. És van benne Wi-Fi is. És akkor itt leírja, hogy miket támogat, milyen memóriákat, milyen chipsettel rendelkezik, milyen technológiák, mi tartozik hozzá. Különböző logók, meg minden szép, itt van a hátoldaláról és egy kép. Meg itt is leírás, hogy mit tartalmaz, meg hogy mit tud. Igazából ennyi lenne. Na, ma megszokhattuk már ugye a ROG dobozok, az összes, majdnem hogy az összes Asus terméknél, sőt igazából már nem csak az Asusnál, több ilyen drágább terméknél is van ez a fajta kinyitás, tehát hogy kinyithatod, és akkor már megcsodálhatod az extrákat. Tehát itt már látni is az alaplapot, így kinyitva ez így néz ki. És akkor itt már látjuk is, hogy mi micsoda, látjuk beépítve ezt a dolgot itt. Hát rengeteg minden leírás van, audio, az a Supreme FX-et kapta. Hát nem tudom, hogy milyen lehet, majd meglátjuk, lehet, hogy nem is fogom használni soha. És akkor itt írja, hogy mi is az OC socket pontosan. És akkor itt megpillanthatjuk már magát az alaplapot, meg kapásból itt az OC panelt is. Na, kivétel. Ezt itt el is lehet távolítani egyből, és akkor már itt van az OC panel dolog, ami eléggé súlyos egy dolog, tehát nem valami könnyű, és nézzük meg közelebbről milyen is ez. Van rajta 4 gomb, egy kijelző, és akkor itt vannak ezek a állítható valamik, tehát nem néztem pontosan, ezt itt le is lehet venni, már nem tudom mi értelme van, és akkor itt lehet, ja igen, rá lehet csatlakoztatni különböző dolgokat még. Tehát ezt le is lehet venni, és akkor ezt így át lehet fordítani, itt ezt így átfordítani, és akkor így mehet be a gépbe. Ennyi ennek a lényege. Ezt elvileg így ki is lehet hajtani, és akkor ez így megáll így egy helyben, tehát így fel lehet állítani. Tehát ennek itt ez a lényeg. Jaj! Hoppá! Tehát elég jó a design, nagyon szépen meg van csinálva. Tényleg azért egy rock kategória, az rock kategória. Akkor ezt már ki is vettük. Alaplapot viszont már nem tudjuk ilyen egyszerűen kivenni. Ott itt meg kell bontanunk itt. De ez vissza is lehet akár csukni ilyenkor már. És akkor itt a tetején lehet ezt kibontani. És akkor 2 doboz fogad minket. Az egyikben az alaplapban, másikban meg gondolom a kábelek meg a tartozékok. Akkor vegyük ki csak a lapot először. Az nem majd erről. Na és akkor itt van maga az alaplap. Hát ez elég nagy darab. El lehet távolítani ezt a kis átlátszó műanyagot. És akkor itt van maga az alaplap. Így néz ki, piros-fekete furra, tehát szépen meg lett csinálva. Elvileg ez a felirat itt világít is, bár nem tudom. Nem is néztem annyira, hogy világít-e vagy nem. Majd úgyis kiderül az első indítás után, mert lesz első indítás is szokás szerint. Ahogy mindig. Itt is van ilyen is.
Mi hangja van? Sőt, itt is van. Itt is van ilyen ezért. Ami szépen le is bennék, meg. Tehát látjátok, ez teljesen új, nem pedig mókolt használat, meg mit tudom én. Így néz ki a lap. Na majd kivétel után megnézzük, hogy mi található rajta. De előbb még a kábelek. Tehát előbb még a kábeleket nézzük meg. Ezt addig visszarakom. És félre toljuk. Na, kiveszem a kábeleket is. Így. És akkor ezt meg itt lehet felbontani. Elvileg. És így nyílik. Kapunk hozzá egy ilyen kis pofás szobára, hát a szobának az ajtó kilincsére akasztható kis dolgot. Hogyha játszunk, akkor tilos a belépés. Ez tök jó. Használni is fogom. Na, akkor mi található benne? Az alaplap hátlapja, az IO Shield. Hát ez tök átlagos igazából. Semmi extra nincs ezen. Nincsen kicsicsázva, mint a gigabyte-oknál. Elég ilyen fényes dolog ez. Itt is a rog. Ha látni. Aha. Itt ilyen itt hátul meg ilyen szivacsos. Hát ki is bontom, mert ezek kellenek. Biztos, 1000%. Na, kapunk még, elvileg ezt nem bontom ki, ezt gondolom az OC panelnek az egyik kábel lehet, mert eléggé vastag kábel, igen, és látom furcsa izéval rajta csatlakozás, úgyhogy ez biztos, hogy az lehet. Na, akkor kapunk hozzá egy ilyen socket átalakítót, tehát elvileg át lehet alakítani, vagy nem tudom hogyan, de elvileg át lehet alakítani, hogy a foglalatot, hogy másfajta hűtést is rá lehessen tenni. Elvileg ez se fog kelleni. Na aztán itt a leírása, ami fú de vastag, figyeljétek. Az elég durva. És ebbe vannak benne a különböző tartozékok még. Tehát van benne nézzetek meg! Egy fasz a kis Republic of Gamers logós matrica. Az tök jó, azt biztos, hogy felragasztom majd a gépre. Továbbá itt a DVD, ugye gondolom a driverek, meg ilyen-olyan dolgok vannak rajta. Aztán, hogy mi micsoda, leírás. Nem tudom, ez is leírás lehet. Na, itt viszont ilyen matricákat kapunk szintén, ami igazából nem tudom, tehát lehet, hogy ilyen jelzések kábelekre, tehát mit tudom, kábel megjelölők, meg ilyesmi, tehát hogy mi micsoda, ez tök jó, nem is tudtam, hogy ilyen is adnak hozzá. És akkor már itt még van valami, ez micsoda? Fú, egy ilyen garancia, akár micsoda papír. És akkor itt a vaskos leírás, nézzük meg, hogy színesek a képek. Hát fekete-fehér. De így is minden látható rajta. Na, akkor mi van még? Mit kapunk még? Kapunk egy Freeway SLI hidat. Tehát 3 videókártya esetében. Kapunk egy 4-way-t, tehát amikor 4 videókártyát kötünk össze. Kapunk egy ekkora SLI hidat, ez ilyen kisebb inkább. És egy hosszú SLI hidat, amit majd talán egyszer használni fogok. Egyelőre nem tervezek SLI-t az új VGA-ból, tehát csak 2, vagy csak 1 lesz egyelőre a gépben. Úgyhogy ezekre még nem is lesz szükség mostanában, majd később lehet. Na, kapunk ilyen csatlakozókat, tehát ez annyira egyszerűbb, hogy ezekre már rádughatod közvetlenül a kábeleket, és akkor ezt csak bele kell tenni az alaplapba és kész. Tehát nem kell külön az alaplapba mókolni, ezekre ráteszed a kis csatlakozókat, mit tudom én, ott a hang, vagy a power LED, meg ezeket, és akkor csak ráteszed az alaplapra és kész. Ez kurva egyszerű megoldás, ezt nagyon is bírtam mindig. Ez, kérlek szépen, ez mi a fene? Ez gyerekek, ez a wifi. Ez a wifi antenna, úgy nézem. Igen, ott lehet rácsatlakoztatni. Hát ott mutatja is, nézzétek meg, hogy a wifi antenna. De igazából nekem nem kell, be van közvetlenül dugva a gép a modembe,
Tehát felesleges ilyen antennával foglalkoznom. Akkor jó esetleg, hogyha elviszed valahova a gépet, és akkor ott még nincsen kábeles internet, csak mondjuk wifi, vagy messze van a kábel, vagy mit tudom, tehát akkor jó, de amúgy meg nem használom. Na, akkor itt vannak a SATA kábelek, mondom, ez már mind az új SATA 3. Ez is. Ezek ilyen hőmérséklet pontok lehetnek, vagy mit tudom én, tehát ilyen hőszenzorok, vagy termálszenzorok, nem tudom. SATA kábel, és mi más lenne benne még, mint SATA kábel, tehát itt rengeteget kapunk hozzá. Na viszont ez micsoda? Ez... Ja, meg tudjátok mi? A beépítő keret az OC panelhez. Tehát a beépítő keret. Ami szintén nem kell majd, úgyhogy vissza is rakom a helyére. Ezek még a kábelek, amivel majd össze lesz rakva. Na tehát igazából ennyi lenne az unboxingja. Semmi extra, szokásos ROG minőség, ami teljesen jó szerintem. Úgyhogy ide lenne most már összerakni ezt a gépet. Itt a processzor is hozzá, már mióta megvan ez is. Csak porosodott a polcon. Na, visszapakok mindent, amit kell, aztán rakhatjuk össze a gépet. Ezeket előhagyom, ez nem kell. Ez nem kell. Ja, ez se kell. Ez már kell. Ezek se kellenek. Az a matrica, az kell nekem, az nagyon jó fog kinézni a gépházon. Találok neki egy megfelelő helyet, és akkor felrakom majd. Na. És ennyi lenne az unboxingja. Akkor vegyük ki az alaplapot és vizsgáljuk meg, hogy pontosan mi is található rajta. Tehát innentől már nem unboxing, hanem mégis csak megnézzük, hogy mi is van az alaplapon. Hú, ennek van súlya, gyerekek, azért azt megmondom. Na, itt az alaplap, kivettem, és akkor nézzük meg, hogy mi található pontosan rajta. Hát ami elsőnek feltűnik, például ez, tehát ez a ROG Connect nevű dolog. Ide különböző érdekes dolgokat lehet csatlakoztatni, majd lesz annak is egy unboxing videója. Itt vannak a PCI Express foglalatok, ugye ebbe 4 végját össze lehet kötni lazán. Tehát szerintem tök fasza. Supreme FX, ugye ez kapott, igazából annó a ROG alaplapok nem kaptak ilyen márkásabb hangkártyát, csak ami alapból be volt építve ilyen Relatec hangkártya. Ez elvileg, ugye ezek a Supreme FX-ek, ezek a Formula alaplapon volt rajta először, elvileg. És most már megkapta végre a Rampage is. Tehát rájöttek, hogy rá kéne tenni azt is. Itt van a szoketvédő dolog. Itt vannak memóriafoglalatok. És most már ahogy néztem, tehát egyre több alaplapnál ilyen kis díszes, ilyen kis burkolatot kapott, ami barom jól néz ki, ami talán hőelvezetésre is szolgál. Mert nem is műanyag, most nézem. Nem is műanyag, hanem valami hőelvezető dolog lehet. És tök jól is néz ki a gépbe, tehát amin van plexi, barom jól is fog kinézni. Itt található a hangkártya, a Wi-Fi, a LAN, az USB 3-ak, és ott van elvileg 2 USB 2 is. Ott látjátok, akkor van reset gomb, vagy mi lehet, meg a BIOS reset, vagy a fene tudja, mi lehet. Na, majd megnézem a leírásban. Na, hogy mi van még itt? Ugye az USB 3-as csatlakozó, akkor mik ezek? Ventilátor csatlakozók, USB 2, itt is van valami ROG csatlakozószerűség. Lehet, hogy aztán nem ez az, hanem ez lesz majd, amit én használni fog, de majd úgyis meglátjuk. És akkor ide jönnek rá a kábelek, tehát a reset gomb, meg a power gomb, meg ezek.
Na, nézzük meg az alját. Itt is van fasz a kis hőelvezető. Szerintem baromi jól meg lett oldva. Na, inkább így megyek oldalra. Fú, egy csomó SATA 3-at, már csak az van rajta. SATA 3-as csatlakozó, 2-es nincs rajta. Ez meg egy úgynevezett SATA Express, vagy mi a fene, ami állítólag sokkal gyorsabb adatátvitelt biztosít. Nem tudom, kábelt nem is láttam hozzá. Pedig elvileg egy speckó kábel kell hozzá, ami így egyben van. Majd meglátjuk. Aztán mi van még itt? Itt is van egy USB 3 csatlakozó. Na, a tetején találhatunk szintén ugye ezeket a ventilátor csatlakozókat, start gomb, reset, ezekkel pedig a PCI Express foglalatokat lehet kibekapcsolni. Tehát, hogy nem kell, azt ki lehet kapcsolni, aztán kész. Na, itt van hátul ugye a processzornak az energiaellátás csatlakozása. Itt meg a 24 pines csatlakozó. Hát nagyjából, igazából sok mindent még nem tudok elmondani róla többet. Még biztos, még vannak rajta random helyeken ventilátor csatlakozók, aztán kb. Ennyi. Na, akkor bele is kell rakni a processzort, ami érdekes, hogy mutatvány lesz, ugyanis eddig megszoktam, hogy a processzorokon van olyan kiképzés, amitől könnyen be lehet rakni a helyére. De én úgy néztem, hogy itt mind a két oldalon van ugyanolyan kiképzés, tehát nem biztos, hogy csak egyféleképpen lehet belerakni, de lehet, hogy én mondok hülyeséget, úgyhogy ezt most meg is nézem, hogy hogyan lehet ezt pontosan belerakni. Na, először is vegyük le ezt a védő burkolatot így, és akkor ezt így ki lehet nyitni. És akkor kinyitott állapotban így néz ki a szoket, az OC szoket. Csak így végig kéne húzni rajta az ujjamat, és már vége is lenne az alaplatnak. Ennyi, csak a végig húznám rajta az ujjamat, és vége lenne az alaplatnak, gyerekek. Na, nézzük meg, hogy akkor a procit hogyan lehet beletenni a helyére. Jó nagy proci ám különben. Mennyivel nagyobb, mint hogy hívják? Na hát elvileg, hát nem igen én látom azt, hogy most valami kiképzései lenne ennek egyáltalán. Mert ahogy megnézitek, tetején is van két bevágás, meg itt az alján is van két bevágás. Tehát... hát ezt hogyan teszem bele?Ségben nincsen. Megpróbálom belerakni valahogy. Aha! Nem lehet akárhogyan belerakni. Ahogy nézem. Hogy igen? Igen, tehát nem lehet akárhogyan belerakni, ahogy nézem. Tehát nem mindegy. Mert ezek a kis csatlakozók, tehát amit mutattam, ezek bemélyedések el vannak kicsit tologatva. Tehát nem mindegy, tehát nem lehet akárhogyan belerakni, és érdekes módon fejtetől lehet csak belerakni a processzort, ami eléggé hülyén néz ki. Bár nem fogjuk nézegetni, ez egyértelmű, de hát akkor is. Na, tehát mutatom. Így fejjel lefelé van most benne a processzor. Már úgysem fogjuk látni, oké, de azért érdekes a kilakítás, hogy ez így kerül bele. És akkor lecsukjuk. Lecsukjuk először ezt, hogy lefogja ugye a foglalatot. És akkor beakasztjuk a helyére. És beakasztjuk a másik felét is a helyére, és akkor már is benn van a processzorunk a helyén, tehát ez nem volt bonyolult. Azt hittem, hogy bárhogyan, hát azért jó, hát bárhogyan nem lehet belerakni, egyértelmű, de nem láttam ezt a kis különbséget, tehát szabad szemben nem is látni szinte ezt a kis különbséget. Csak lemérnéd, hogy nem ugyanott vannak azok a kis bemélyedések. Na de mindegy. Elég a szócséplésből, akkor bele kéne rakni most már a gépházba is a lapot, ami igazából csak annyi videó lesz, hogy néha bizonyos ponton megmutatom, hogy hol tartok, és kb. Annyi, tehát egy komplet beszerelés most nem fogok csinálni, hogy most csavarodok meg ilyenek, mert felesleges. Úgyse 5 perces munka lesz. Meg ma még hány unboxingot fel kell vennem, még fel kell vennem még ezen kívül 3. Vagy 2. Na, akkor szereljünk. Nos, már is raktam a helyére,
Egyelőre kábelezés nélkül így néz ki. Tehát még semmi kábel nincsen bekötve, még be sincs csavarozva. Csak beletettem a helyére az alaplapot. Még a proci hűtő sincs a helyén. Hát ez így fog nézni. Hát az extrém feliratot, ami itt rajta van, azt el is felejthetjük, mert a ventilátor eltakarja. Tehát azt el is felejthetjük. Pedig azt hittem, hogy azt látni fogom, de aztán most jöttem rá, hogy azt nem fogom látni. És épp hogy elfér, tehát nem sok hely van itt. Éppen hogy csak odafért. Mindegy, azért erre azért figyeltek. Biztos, hogy tesztelték más gépházakkal is ezt. Na, folytassuk. Nos, immáron a proci hűtő is a helyére került. Pasztának ezt a Cooler Master pasztát használtam. Hát elvileg azt mondták, hogy ez jó. Majd meglátjuk, mert van ilyen a Noctuához kapott NTH1-em is. De most melyik a jobb? Most ezeket letesztelgetni. Jó lesz ez, maximum nem tuningolok annyira. Aztán kész. Na, tehát eddig így néz ki, most már az alaplap le is van csavarozva. Hát most melyik modul jöjjön? Hát nem tudom. Azt mondja, hogy... Hát... memóriákat beleteszem, aztán utána elkezdődhet a kábel összeszerelés, tehát a bekábelezés. Hát kíváncsi leszek, hogy milyen lesz a végeredmény. Na, folytassuk. Nos, beleraktam a memóriát, ami egy érdekes elrendezés, ugyanis itt a bal szélsőbe, a másik foglalatokba pedig a jobb szélsőbe kell belerakni, hogyha sima dual channelbe van memória, de és itt is írja, tehát ezt nem magamtól szedtem, de itt írja is, nézzétek meg, látjátok? Tehát a két memória esetén két szélsőbe megy, ami érdekes, mert eddig nem úgy emlékszem, mintha ez így lett volna. Na mindegy, ezt így kell, akkor így is raktam be, majd meglátjuk, hogy hogyan működik. Valaki azt mondta nekem, hogy elég nagy teljesítmény visszaesés várható, hogy nem quad channelbe mennek majd a memóriák, csak dualban. Hát mindegy, most egyelőre mondom, ideiglenes megoldásként csak ennyi memória lesz a gépben. Aztán majd megy bele a 16 giga. Na, akkor folytassuk. Nos, immáron összeszereltem a gépet végre, és ez így néz ki, tehát megmutatom távolról. Na, nézzünk be egy kicsit közelebbről is. Még be kell tennem majd a két porfogó shieldet. Na, elvileg minden a helyén van rendesen. Ja, minden be van dugva, ahogy nézem. Tehát elvileg mindennek működnie kell majd az első indítás után. Kíváncsi leszek rá, hogy menni fog-e. Hát így néz ki. És akkor éppen felállítjuk így. És akkor azt mondja, hogy az eleje pedig így néz ki ideiglenesen. Majd ráteszem ezt a porfogó védő akármicsodát is. Na de ugye még az alaplap unboxing videóban vagyunk. A többit majd, amit beleraktam közben, azt majd utána mutatom meg, hogy mégis micsodák, hogy hogyan működnek, meg ilyenek. Na akkor összerakom most már, összetugdosom, aztán mehet az első indítás. Hú, az durva lesz. Nos, hát elérkezett végre a döntő pillanat. Összeraktam teljes mértékben a gépet. Hú, emberek, hát erre nagyon kíváncsi leszek, hogy elsőre mit fog produkálni. Remélem jól kötöttem be mindent, ha nem, akkor szedhetem szét. Így is a kábel management nagyon nehéz volt ezek miatt, a speckó kábelek miatt, tehát a színes kábelek miatt. Ugye elég kevés hely van hátuljában a 750D-nek. Az, hogy szart látni most a videón, ahogy látom, de na mindegy. Tápot kapcsoljuk be. Valami lesz. Na, nézzük, mi világít. A start gomb és a reset, valamint felvillant, azaz, ott benne az Republic of Gamers. Aha, szóval ez csak egy darabig világít, aztán elhalványodik. Aha, wow, mintha lélegezne a gépem.
Na! Be van kötve minden elvileg. Ja, úgyhogy nincs más hátra, mint előre. Bekapcsolni a gépet. Nem tudom a Windows 7 hogy fog rá reagálni, ugye egyelőre nem telepítettem újra, de mindent most nézem. Ez már itt működik is elől, de ez még később. Ez az még később lesz. Azt ki is lehet kapcsolni egy gombnyomással. Jó. Na, ide lett rakva ez a ROG logó, szerintem baromi jól néz ki. Na, akkor nyomjuk meg a gombot, már mindenki annyira várta. Na, és mi lesz? Elindult! Nem hiszem el. Megy a gép. Hoppá, és le is kapcsolt. Elvileg az első indítás az mindig ilyen. Legalábbis remélem. Általában mindig ilyen szokott lenni. Hát, nem igazán. Valami nem kóser. De, elindult. Igen. Igen, és... Igen. Oké, indul. Billentyűzet, oké, ott a ROG. De, nyomunk egy del gyorsan. Na, elindult, fasza, gyerekek, ez az. Mondom, a memóriákat ellenőrizte, ott van ő, please enter setup to recover BIOS setting. Enter F1 run sense, please enter setup recover, F1 run setup, F1, na akkor F1-et bocsánat. Na, tehát itt az UEFI felülete a Rampage 5 Extreme alaplapnak. Fú, hát gyerek, egy elsőre ránézve egér működik? Működik ám az egér is. Bizony, minden működik, ez a kis kanál is. Elrakom mindent. Fú, hát itt mik vannak? Csak így néznek ám, csak így hogy mik vannak. Na, igazából egeret elég jól kezeli. Extreme Tweaker, Main. Na, itt vannak a BIOS verziók, milyen legyen a nyelvet is ki lehet választani. Itt így a Total Memória 4 giga összvíz. Valamit nem faszol. Valamit nem faszol, csak 4 GB-ot lát. Akkor mégse jó helyre raktam én azokat a ramokat, bár érdekes. Ez nagyon érdekes. Ez nagyon érdekes. Na, a CPU az 27 fokos, 26 fokos. Egyelőre ez teljesen jó, igaz, hogy még nem is volt használva. Házventilátorok, működik a görgő is, nem hiszem, hogy működik a görgő a BIOS-ban. Az igen, hú, hát itt rengeteg minden van, boot. Mi legyen az elsődleges, túl, ez micsoda. Gépi, post. Hú, mennyi minden van itt. My favorite, ide. Favoritokat lehet beállítani, Q, fan, control. Az igen, még azért is be lehet állítani, nem hiszem el. Végre gyerekek, végre! Be lehet állítani saját magadnak is normális ventilátor vezérlést. Hát ez hiányzott már. Komolyan ez hiányzott már. Na végre. Ez azt mondom, hogy baromi jó. Tuning visor, tehát tuningot is lehet itt tüzelni, varázsolni. Na de ez engem idegesít, hogy csak 4 GB-ot lát. Vajon miért csak 4 GB-ot lát? Memória kapacitás 4 GB, hát ez nekem nagyon kevés, itt oldalt látjátok is. Valami nem kóser, ha mégsem abba a helybe kellett volna berakni. Én úgy emlékszem, hogy azzal párhuzamos, tehát ugyanabba a slotba kell beletenni mind a kettőt. Én úgy emlékszem. Hol is van a írása ennek? Tehát ez nekem nagyon sánt itt ez a memória. Szerintem ezt elrontották. Hát most megkeresem emberek, mert szerintem itt valamit elbasztok. Valami nem kóser enni a memória berakásnál szerintem, na itt vannak memóriák. Azt hát szerintem ez nem jó így. Én úgy emlékszem, hogy oda és oda kell rakni. Hát szerintem itt elbaszták ezt a dolgot. És ha jól emlékszem, nem oda kell rakni, hanem ha megnézitek az ábrát. Na, ugye én ide raktam, ahova mutatja, tehát két modul esetén két különböző helyre kell, oda és oda. Viszont itt már nem így mutatja. Bár ott
is oda mutatja, de nem biztos, hogy azzal van párban. Tehát azzal van párban, és nem azzal a kettővel. Tehát elvileg az elsőbe odarakom, a második foglalatba pedig a másodikba rakom be. Elvileg a régi alaplapban így volt, nem úgy. Hát ez most kíváncsi, most vagy a memória az egyik nem jó, vagy pedig tényleg ez rosszul mutatja ez az ábra. Pedig az ábrának tudnia kéne. Igaz, a kompatibilitási listában ez a Crucial memória ez nincsen benne, de hát látjátok, hogy működik, mert írja is, hogy 2400 MHz. 1,2 volt, tehát az írja is. Tehát az elvileg ez jó. Úgyhogy akkor most megnézem, hogy kiveszem onnan a memóriát és berakom oda, hova én gondolom, hogy akkor mi fog történni. Erre most kíváncsi leszek, de már most csak azért is, hogy jó-e vagy nem, mert akkor ez egy nagy hiba itt, hogyha ezt most elrontották. Na hát akkor megnézem. Na, visszatértem. Kivettem, megpróbáltam úgyis a ramot, hogy beleteszem abba a másik... nem is overclockoltam még, de már azt írja, hogy overclocking failure. Na, most meg jó. Semmi más nem csináltam, mint kivettem, beraktam a másikba, hogy nem indult el a gép. Visszaraktam, tehát az ábra jó, tehát nem kell megérni, jó az ábra. Valószínűleg nem volt rendesen berakva, nem tudom. De mindegy, most már működik. Igazából itt a Extreme Tweaker, mit lehet itt? Manuális CPU, hát az automata. Jó, mennyi minden van, gyerekek. Olyan dolgok vannak itt, hogy... Jaj. Tehát radio, auto. Korkup limit. Cache, mindent lehet itt állítani, DRAM frekvencia. Ennyi. 2400 MHz, ugye azon mennek alapból. Extreme taking, CPU level up. Hát ezt még nekem, ezt még azért meg kell néznem rendesen, hogy mit hogyan kell. Aha, itt van a feszültségállítás is. DRAM voltage. Jó, hát... lesz még... XMP, Extreme Memory Profile. Aha, itt be is állította magának, hogy XMP-t beállítom, akkor itt beállítja alapból a memória profilt. Tehát igazából ez a legoptimálisabb ilyenkor, mert ő saját magának beállogatja a feszültséget mind a memóriához, mind pedig a processzornak egy bizonyos feszültségét, hogyha nem egyezik mondjuk, tehát meg ha 3000 MHz-es ramoknál már nem 1,2, hanem 1,35 voltot ír. És ott már elvileg akkor mást is kell módosítani a procedúrát, de hát majd meglátjuk. A CPU level up. Aha, azt még nem bántjuk. Na, egyelőre így hagyok, semmit nem állítok át, csak egy-két dolgot még megnézek. Mit tudom én, már 29 fok a proci, 29 fok. Fast boot. Fast boot. SATA support. Azt mondja, a devices jó. USB port full. Kell volt az... Na mondom. Ezt nem kell. Network. Board display logo. Ez nem kell. Na. Igen, az az első, tehát ő már tudja, hogy melyik az elsődleges, tehát azt is nézem, hogy a SATA helyeket is jól kötöttem be, tehát az OCZ Vertexet nézi az elsőnek, ami teljesen jó. Többit ki is kapcsoljuk feleslegesen. Nem keressen bootot. Ja, bootot. Bocsánat, nem bootot, bootot. Na oké, az megvan. És akkor a túlban nem tudom mik vannak. Egyelőre nem tuningolunk. Megnézzük, hogy alapon milyen a proci. Alapon ugye 3500 MHz, de ugye ez még 3000 meddig, azt hiszem. Fú, nem is tudom, hogy ez meddig tolja még a Turbo Boost, tehát az nem is tudom most hirtelen mennyi. Már az időt látom, hogy az nem kóser, nem 23 óra van, hanem csak 17. 17 óra, viszont az viszont jó. Hát csak az idő volt elmondva.
Na oké, tehát be van állítva, jó. És akkor hogyan kell menteni? Na, hogyan kell exit? És akkor ott vagy shape changes and reset. Oké, XMP, DDR, full, oké, jó. Ki is írja, hogy mit változtattunk. Majd még csinálok külön videót ebből a BIOS-ból persze. Majd, meg még beállítok egy-két dolgot. Arra leszek most kíváncsi, hogy hogyan indul a Windows. Hogy hogyan tolerálja az új alaplapot. Két lehetőség van. Vagy elindul és mindent úgymond elindít. Vagy kék halál. Na, Windows indításra, ez még oké. Majd később, amikor jönnek a driverek meg ezek. Akkor szokott a gond lenni. Bejön a Windows logó, és akkor kék halál. Na, na, gyerekek, működik, jól van, oké, működik a dolog. Ez nagyon jó, fel is ismertem még ez a CPU-s dolog is, hogy hány, ó, faszra, jó van akkor. Na, beállítgatok mindent, aztán megnézzük terhelésen, hogy milyen is maga a proci hőmérséklet, meg ilyenek. Meg megnézzük a tuningot is, hogy mennyit megy. Az én célom a 4,6 GHz értelmes hűtéssel. Na, mindjárt nézzük akkor. Nos, végül is mindent feltelepítettem, akkor nézzük is meg a processzort, hogy viselkedik zárt házban, már feltettem már az oldalát is. Az AIDA 64-et indítom el, és azzal tudom tesztelni CPU-t. A sugóban, most nem töltjük le, azt mondja, hogy itt van, hogy CPU ID, tehát itt már elvileg fel kell, hogy ismerje a procit, de úgy látom, hogy még nem ismeri fel a procit, tehát tényleg frissíteni kéne ezt a programot, viszont attól még a hőmérsékleteket meg tudjuk nézni, méghozzá itt a rendszer stabilitás tesztben, ahol a statisztika itt igenis működik is, tehát és kapcsolom a sok szart, ami nem kell. Na, statisztika kell nekünk. Akkor itt látjuk a CPU-t, hogy mennyi most a minimális hőfok. És akkor itt, ahogy nézem, nincs is beállítva az összes. Tehát az 5-ös és a 6-os. Ja, most már elvileg mindent mutatja, így bizony. És akkor én ugye ilyenkor stressz alatt a CPU-t, az FPU-t és a cache-t szoktam beállítani, tehát az biztos, hogy felnyomja 100%-ra a proci használatot. Na, alapon van, semmi tuning. Nem tudom, hát kéne tekernem egy kicsit a ventilátorokon. Na, azért megjött a hangja. Ilyenkor felszoktam tolni, tehát amikor konvertálunk, ezt így nézem most, hogy amikor mit tudom én konvertálnék, akkor ilyenkor felszoktam tolni a ventilátor fordulatszámot maximumra. Igaz, hogy hangos lesz, de azért jó hűtés teljesítménnyel is jár ez. Na, tisztítjuk egyet, és akkor most minden alapon van, semmi tuning. Feszültséget is elvileg kiírja, hogy 1,15 volt. És akkor adjunk neki egy kis stressz tesztet. Proci 100%-on. Szintén 1,15 volt még mindig. Nézzük a hőfokokat, hogyan alakul. Szobában olyan 25 fok körül lehet, 20-23-25 fok körül. Itt mutatom, hogy valóban tényleg 100%-on megy a proci. És elvileg 61 fok. Hát azt most jól lehet tudni, hogy hány gigahertzen megy. Leállítom, és akkor megnézek egy CPU-Z-t, igen, CPU-Z-t, már régen használtam azt a programot, biztos ez is kírja majd, hogy frissíteni kéne. Nem, ez működik rendesen elvileg, tehát 2003 MHz, így, hogy idle állapotban van. Nézzük meg terhelésen mi történik. Tehát terhelésen, stabilitás tesztes start rányomom.
ez érdekes. Valami itt nem kóser. Valami itt nem kóser, mert a proci nem igazán akar 2300 MHz fölé menni. Ez érdekes, és tényleg mindenhol ezt írja, tehát itt valami nem kóser. Mindegy, irány a BIOS. Megnézzük, hogy mi a nem kóser. Nos, az volt a baj, hogy kibaszott régiek voltak a programjaim, és így most már működnek, tehát a CPU-zét is felfrissítettem, és itt látni, már tuningoltam is rajta kemény 100 MHz-et, tehát már 3,8 GHz-en vagyok, és 1,07 volt. Szintén az AIDA 64-et is frissítenem kellett, és most már ez is normálisan kiírja a dolgokat. Tehát végre azt mondom, hogy látom, amit kell. Most futtattam egy ilyen memória mérő baromságot is. Hát egyelőre ezt írja a 3,8-on, és ugye ez még mindig csak dual channel. Írja is, hogy dual DDR4, tehát ez mindig csak dualba megy. Memória írást azt még nem is néztem. Késleltetésre leszek kíváncsi, de szerintem az nagyon nagy lesz. Az még nagyon gyenge. Hát az tényleg eléggé, hogy még a 3770K is leveri. Mindegy, de egyelőre mindig dual channel, ugye? Akkor nézzünk a memória késleltetést, hát az nekem olyan 54 körül szokott lenni. Ez biztos, hogy több lesz, mert CL16-os, tehát elég rossz az időzítése. Na, nyomasd már le. 68! Ez nagyon rossz. Nagyon-nagyon gyenge. Nézzünk egy CPU Quint is, mert biztos kíváncsiak rá. Ez viszont 66 000-et ad, így hogy 3,8 GHz-en van. Na már most akkor nézzünk akkor egy stabilitás tesztet még egyszer. Immáron jó dolgokat ír ki, tehát CPU Core 1,072, ez alapértelmezett beállítás, tehát én ezen még nem állítottam semmit, ez így ahogy van automatikus jelenleg. Na nézzünk egy startot, hát reméljük, hogy nem fagy ki. Ugye azóta emeltem 100 MHz-et, mert elvileg ennek a turbo frekvenciája 3,7 GHz, azt hiszem. Ja, és úgy emlékszem, hogy annyi. És most 3,8-on vagyok, de úgy látom, hogy a CPU Core-ra semmit nem változik. Igaz, kikapcsoltam ezeket az energiatakarékos baromságokat, mert elvileg a tuning jobb akkor, hogyha ezek ki vannak kapcsolva. Jó, most egyelőre még nem így tuning, meg úgy tuning. Most csak azt nézem meg, hogy ezen a feszültségen tudom, hogy nem ilyen stabilitás teszt programokkal kell nézni, hanem sokkal durvább programokkal, de igazából konvertálás közben sincsen 100%-os processzor használat, tehát innentől fogva mi a fenének teszteljek én ilyen szuper programokkal, hogyha ez a program már 100%-ot nyomja, és így sem, mert mondjuk 60 fok fölé nem is megy. 60 fok fölé nem is megy, néha beakadozik az egér, de hát az érthető. Lehet, hogy aztán, nem tudom, mennyi ennek a turbója? 3,7 vagy 9? Lehet, hogy inkább visszavettem. Meg is nézem én interneten, hogy 5930K, és akkor elvileg az Intel honlapján kötünk ki. Hogyha még ma betöltenem mondjuk, ja, várjuk meg a stabilitást ezt, akkor lehet, hogy gyengébb lesz a dolog. Itt van neki. De 3,7, igen, a max turbo frekvencia 3,7, tehát én már 100 MHz fölötte vagyok, és ahhoz képest 1,07 volton még mindig stabil, legalábbis megpróbálok vele videót konvertálni, és akkor meglátjuk, hogy milyen lesz. Akkor is stabil-e vagy nem. Na, ennyi lett volna akkor az unboxing igazából. Akkor meg is mutatom, hogy néz ki a rendszer, tehát most igaz már sötét van, most lejjebb is veszem a ventilátorokat, ilyenkor felesleges, hát nem sok mindent lát, mert feltettem a plexit, tehát az ott világít nekünk, az a Republic of Gamers felirat. Megpróbáltam ugye az egészet szép pirosba megcsinálni, hát eddig jutottam el. Ilyen lett ott a ventilátorok ott is elő. Ugye erről a panelről, meg majd a másik unboxingban lesz további információ. Még azt nekem is be kell állítanom, hogy meg kell nézni, hogy mi micsoda, mert fú, az sem valami egyszerű dolog.
Na akkor köszi a figyelmet, ennyi lett volna az unboxingja, ennek az összeszerelése, ennek az egésznek. Majd még később jövök tesztekkel, véleményekkel, hogy mennyit változott, mi változott, meg majd ha lesz normális memóriám, ugye akkor azt is berakom, és akkor abból is lesz unboxing. Na, köszi a figyelmet, srácok! Sziasztok!